Először a zárásról és emberek telefonon történő beléptetéséről szeretnék egy kicsit beszélni. Azért választottam ezt a témát, mert jó ideje nem tanítottam. Azért nem, mert többé nem kell csinálnom. Telefonon beszélgettem veled, Darren, aki azt mondta, az meg David, 2 éven át lógtál a telefonon, miután belevágtál ebbe. Ne hülyéskedj már! Ezt mondta. Azt hiszem mérges volt rám valami miatt. De itt van. Mire én, igazad van. Tényleg ezt csináltam 2 évig. De nem úgy, ahogyan viccelődni szoktam róla. A jelölt kutatás, és nem a telefon miatt viccelődök róla, mert nem hatékony. De a telefon hihetetlenül hasznos, főleg ha új vagy. Közületek hányan tudják és ismerték fel, ha egy újabb helyzetben vagy az üzletedben, akkor egyszerűen meg kell tenned, amit tőled telik, és fel kell hagynod az egóddal, hogy megkeresd a vágyott összeget. Így van? És ez a dolog valójában nem annyira rossz, mert nem emberek halálra veréséről van szó. Ha ingatlanosok hideg hívásáról lenne szó, szintén, azt soha az életben nem csinálnám. Todd Welkeny a legjobb barátom, imádom őt. De te jó ég, soha az életben nem hívnék fel egy ingatlanost a telefonkönyvből. Soha. Soha. Miért? Mert nem fogok olyanoknál nyomulni, akiket semmi nem érdekel. Miért tennék ilyet? Az én életfilozófiám az, hogy ha nem érdekel a dolog, akkor soha nem tudod meg, mivel foglalkozom. Soha. Mert én nem fogom veled felvenni a kapcsolatot. És mindenféle ember kíváncsi arra, mit csinálom. Szinte ki kell csavarniuk a karom, ha meg szeretnék tudni. Azt kérdik, mivel foglalkozol? Mire én, ha mindenki megtudná, nem működne olyan jól. De mi az? Hát most mondtam. Nem mondhatom el. De mivel foglalkozol? Mivel? Hát pénzt keresek a neten. De ne törődj vele. Valószínűleg nem neked való. Az interneten? De mit árulsz az interneten? Egy konkrét dolgot. De nem akarom, hogy mindenki megtudja. Te jó ég. Tudod? Én is tudnék pénzt keresni vele? Hát őszintén nem biztos, mert lehet, hogy nem dolgozna olyan keményen. Lehet, hogy nem vagy komoly. Lehet, hogy nem is kéne beszélnünk. Mi az? Voltak, akik... Volt egy szakácsom, aki nálam lakott. Hányan voltatok ott San Diego-ban? Valaki találkozott a szakácsommal? A hölgy nálam lakott, és én nem mondtam el, mivel foglalkozom. Minden nap könyörgött, hogy elmondjam. Azt mondja, mondd el, mit csinálsz? Mire én, nem lehet. Miért? Mert te vagy a szakácsom, és ha sok pénzt keresnél a neten, akkor nem főzni nekem olyan olcsón. Aztán tudjátok, mi történt? Míg azt mondtam neki, menj fel az oldalamra és nézd meg a videót. De ő azt akart, hogy én mondjam el neki. Mint ahogy sokatok akarja, hogy eláruljon a stratégiát, anélkül, hogy megnézni a 15 000-es formula videóit. Mire én, nézd már meg azt a nyomorult videót. Nekem nincs időm arra, hogy az Empower Networkben mindenkinek elmagyarázzam, hogyan működnek a szólóhirdetések. Érted? Menj, nézd meg a videót! Tehát mondom neki, nézd meg a videót! Nem érdekel, hogy nálam laksz, mire ő, de itt vagyok! Mire én, nincs szükségem a pénzedre, csak mondom. Nem kell belépned, és nem kell megnézned a videót. Ha meg nem akarod, akkor csak főzd tovább a kajámat. Nekem ízlik. Nagyon kiakadt, de aztán megnézte a videót, anélkül, hogy tőlem linket kapott volna, és belépett. Az ilyen velem állandóan megtörténik. Nem hinnétek. Akikkel repülőn találkozom, megőrülnek. Aztán felmennek a netre, rákeresnek a linkemre és belépnek. Maguktól vásárolnak, miután beszéltünk, mert én nem árulom el nekik, mivel foglalkozom. Fel kell menniük a honlapra. Ha megkérdik, miért nem mondod el? Mert túl sok pénzt keresek ahhoz, hogy repülőkön nyomuljak. Tudod? Nincs rá szükségem. Ha meg akarod tudni, mit csinálok, hogyan keresek pénzt, akkor egyedül rákereshetsz. Van névjegykártyám rajta a Google fotó és benne a nevem. Valójában nincs. De mindig arra gondoltam, menő lenne. Szóval így kell ezt csinálni. Beszéljünk bejövő dolgokról. Azért hívtam fel Pault, mert ő
ezt csinálja. A cél, hogy emberek téged hívjanak, kapcsolatba lépjenek veled, és azt mondják, hé, hívj fel. Ha van listátok és leveleitekben ott a számotok, akkor lesznek, akik felhívnak. Ha elegen vannak a listátokon. Velük nem rossz beszélni, és nem lesznek olyan sokan. Néhányan beparáznak, ha 800-an lesznek a listámon, állandóan csörögni fog a telóm. Talán 500-ból egy, ha felhív. De az ilyenek készek a vásárlásra. Nem nagy dolog. És te csinálod ezt. Ott a számod az e-mailekben, ugye? Igen. A barátnőd előszűri őket? Igen. Legtöbbször ő veszi fel. A legtöbbször. A legtöbbször előszűr? Oké. Beszéljünk erről. Van itt olyan, aki jelöltekkel dolgozik, és velük beszél? Vagytok páran. Más is csinálná, ha tudná, hogyan kell következetesen csinálni? Egy év alatt behoztam 4000 ember. Korábban nem volt annyi telefonos. Behoztam annyit, csak nem telefonon. Telefonos napi 3-4 volt, de az a 3-4 időpontból. Megkérdezte, összesen olyan 5000-et hoztam be telefonon. Azt kérdezte, mennyivel beszélsz? Te jó ég! Kb. 5000-rel. De csak azokkal, akik be akarnak lépni. Érthető? Beszéljünk erről. Tehát a számod ott van a levelekben. Elérnek telefonon, de ő veszi fel. Igen, 75%-uk nála köt ki. Nála? De aztán átveszed? Igen, így értékesebbek tűnnek. Van egy üzeneted is, hogy ne hívjanak, ha nem komolyak. Igen, ne hívj, ha nem akarsz belépni. Ja. Már ott le tudja. Ha hívják, tudják, hogy elmemázik, és konkrétan azt kérte, ne hívják, ha nem akarnak belépni. Igaz? Igen. Azt mondod hát, ne hívj, ha nem állsz készen. Tehát hívogatnak. Hányan lépnek be? Kb. 90%-uk. Kb. 90%-uk. Igaz? Sokan vannak így. Még Vik is ilyen volt. Vik nem akart addig belépni, amíg velem nem beszélt. És másfél hónapba tellett, mire elért. Örülök, hogy végül beszéltem vele. Tudod? De rájössz, hogy sokan a termelők közül ilyenek. Ha hajlandó vagy beszélni emberekkel, akkor termelőkre bukkansz, ha érsz egy adott pontra. Most már megkeresnek termelők, akik be akarnak lépni, mert ezen a ponton van. Ez történik Aaron, igaz? Egy adott ponton elkezdenek megismerni. Termelők fizikálisan rád keresnek, és beszélni akarnak veled. Sokan nem lépnek be addig, amíg ez nem sikerül. És nem rossz, ha beszélsz velük, ha rád keresnek. Azt mondják, hé, egyébként 10 000 vannak a csapatomban, és csak tudni szerettem volna, hogy jogilag elmegye. Engem sokan hívnak ezzel. Sokkal nem reagálok, így lehet, hogy máshol lépnek be, ami butaság. De régebben szoktam reagálni. A lényeg, ha a kisebb a listád, ezt kell tenned, hogy elkezdj pénzt keresni. Mondjuk valaki felhív, nézzük át röviden. Segítek. Azt a szerepjáték jön, mert szeretném, ha megértenétek, hogyan kell zárni. Szeretnétek megérteni, hogyan kell zárni. Szeretnétek tudni, hogyan kell kifogást kezelni, meg hasonló. Oké, hívlak. Csing-csing. Halló. Halló, David vagyok. Olvastam az egyik e-mailedet az este. Láttam a számodat. Pár napja nézegettem a videóidat, most azonnalos honlapodon iratkoztam fel, és csak beszélni szerettem volna veled. Halló, miben segíthetek? Hát tudod, van egy üzletem, láttam a Facebookos hirdetést, rákattintottam, mert nem keresek pénzt. Láttam, és tetszenek a videóid, értelmet nyertek, tudod. Csak pénzt szeretnék keresni. Oké. Előre mondom, hogy olyan 5 perc múlva coaching hívásom lesz, vagy webinárom. És ha megmutatnám pontosan, hogyan érhetsz el sikert online, akkor követnéd a tanácsom, vagy továbbra is a saját fejed után mennél? El tudod mondani, mit kell csinálni, hogy pénzt keressek? Hallgatni fogsz rám? Ezt hívják jobb horognak, ami elől elhajol és visszadobja. Ja, fogok. Klassz. Akkor az első dolog, hogy lépj be a rendszerbe most. Ott vagy a géped előtt? Igen, itt vagyok. Nyisd ki az e-mailt, amit kaptál. Látod a linket? Igen, megvan. Klassz. Kattints rá. Most mit látsz? Egy oldal.
A személyes bankkártya adataimat kéri. Szuper. Töltsd ki a biztonságos megrendelő lapot és szólj, ha végeztél. Menni fog? Ja, szuper. Ennyit csinálsz? Ennyit. Üdv a csapatban. Hányan vennék fel a telefont, ha mindegyik hívás így menne? Nem lesz mindegyik ilyen, ha csak spammelsz. Itt arról van szó, amit az elmúlt 2 órában hangsúlyoztam. Azért erőltetem az értékadást annyira, mert attól fognak reagálni rád az emberek, nem a nyomulástól. Akkor reagálnak az adási üzeneteidre, ha értéket kapnak. Érthető? Ha értéket nyújtasz, ami megoldja a problémáikat, akkor imádni fogják a nyomulásodat. Néha egy hétig feldugják az órukat, de kivárják, míg újra nyomulsz, aztán ismét megnyitják a leveleket. És végül vesznek valamit. Szóval jöjjön pár példa. Szóval ez jó. Na még egy dolgot ezzel kapcsolatban. Sokaknak hasznos lenne, ha kiszednéd belőlük, mire vágynak, hogy kapaszkodóként nálad legyen, ha valami közbe jön. Ha többet akarsz zárni, amire ő képes behoz napi 8-9 embert, és kicsit más itt a színpadon. Jaja, kihívtalak. Otthon sokkal könnyebb. Semmi gond, kicsit ideges, félős cicus, mázik, de egy nagy mackó. Csak ugratlak. David, hagyd már abba. Na, csináljunk még egyet. Ezúttal több kérdésem lesz. Csing csing. Hello. Hello. Paullal beszélek? Igen, kivel beszélek? Mi a szar? Te tényleg felveszed? David vagyok. Hello, mi újság? Miben segíthetek? Valójában most lett vége ennek a webinárnak, amit tartottál. Pár napja olvasgatom a leveleidet, rákattintottam erre a FMVS hirdetésre, és nagyon érdekel, mert én is szoktam Tesco-ban bóklászni, és annyira elegem van pénztárosokkal ismerkedni. Szóval nézegettem a leveleidet, van értelme annak, amit csinálsz, és van pár kérdésem. Jó, mehet. 5 percem van, utána meetingem lesz. Oké. Nos, ha választ kapsz a kérdéseidre, akkor tudsz most csatlakozni? Nem tudom. Azt hiszem. Oké, mehet. Tudod, szóval ez tényleg valóság? Láttalak beszélni, fel is vetted a telefont, ami meglepő volt, nem számítottam rá. Azt hittem, ez egy másik átverés. Emberek voltak a webináron, pénzkesetről, meg emberek szponzorálásáról beszéltél. Évek óta küzdök, és jó lenne, ha valamivel már pénzt tudnék keresni. A kérdésem, hogy mennyire vagy tanítható? 1-től 10-ig. Eléggé ember. Hallgatni fogok. Ha van valaki, aki jó tanácson lát el, mond valamit, akkor azt megcsinálom. Oké, rendben. De egy 1-től 10-es skálán? Hát 1-től 10-ig. Van bennem néha egy kis arrogancia, de nem olyan vészes. Adnék magamnak egy 7-est vagy 8-ast. Talán 8. Hát nem dolgozhatok addig veled, amíg legalább 12 nem vagy. Láttátok? Láttátok ezt? Nem szórakozik. Most már tudjátok, mit kell egy ilyennel csinálni, mint én. Mintha elfenekelt volna. Sőt, ha nem figyelsz, még jobban elfenekellek. Néhányatok tudja, miről beszélek. Minden esetre... Figyelj, hallgatni fogok. Szuper! Tehát ha megmutatom pontosan, mit kell csinálni, akkor követni fogod a tanácsom, vagy csak szórakozni fogsz? Nem, követni fogom. Oké, akkor az első dolog, amit tenned kell, mielőtt tovább léphetnénk, az, hogy látod az e-mailemet? Igen. Kattints a linkre. Oké, megvan. Mit látsz? Egy biztonságos megrendelő lap. Oké, töltsd ki. Menni fog? Oké, akkor lépj be, és onnan tovább lépünk. Oké, klassz, üdv a csapatban, haver. Egy 3 perces hívás. Igaz? Igaz? Nos, kellenek még példák. A hívások 99%-a ilyen. Pár dolog a hozzáállás kapcsán erről és a nyelvezetről. Most nem upsellről, csak toborzásról van szó. Néhányatoknak van upsellelni való tudca, ami egy másik sztori, de szerintem épp oly könnyű, hanem könnyebb, csak kicsit tovább tart, és erről is lesz szó.
De ami csak az adást és valaki beléptetését illeti, az ennyi. Tényleg, ha értéket adsz. Mert azok nem hívnak, akik nem akarnak csatlakozni. Nem. Főleg, ha elmondod nekik, csak akkor hívj, ha komolyan gondolod, hogy belépsz. Igaz? Ha a belépésen gondolkozol és komoly vagy, akkor hívj. És valójában a legtöbbször csak hallani akarják a hangodat. Ha következetes vagy. Ray csinálja ezt. Mindenhol ott a száma. Nem fogarkodik a számával egyáltalán. De az emberek tényleg csak akkor hívják, ha készek belépni. Neki ez megéri, mert így építi az üzletét. De nem ő hív 1 millió jelöltet, hívásokat fogad, és mindenkit zár. Értitek, mi a különbség? Én azt tanultam, mondjuk ebben a folyamatban, megnézzünk pár régi iskolamódszert, aztán folytatjuk a zárással és az élő prezentációval. A régi iskola módszerénél miért működtek az élő prezentációk? Minél erősebb az előkészítés, annál jobb a zárási arány az élő prezentáción. Oké? Minél erősebb az előkészítés, annál jobb a zárási arány a telefonon. Igaz? Minél erősebb az előkészítés, annál nagyobb upselljeid lesznek, amikor beszélsz valakivel. Aaron Raskin őrült módon tolja az upsellt telefonon. Hogyan? Őrült módon előkészít. Van asszisztense, aki embereket hív. Tudod, itt van a bankkártyám az asztalon. Gondoltam, jó, ha tudod a beszélgetés előtt. Így megy, ugye? Minden nap. Élményé válik. Kíváncsi lettem, hogy mindegy, mit mondok, akkor is belépnek. Egy idő után. Kezdtem mindent megváltoztatni. Forgatókönyvet, nyelvezetet használtam, amit az audiókról hallottam. Aztán kezdtem megkérdőjelezni az összest. Az emberek nem amiatt csatlakoztak, amit tőlem a telefonon hallottak, hanem amiatt, ami azelőtt történt, mielőtt felhívtak. Értek a különbséget? A telefon kellett, hogy legyen teljesítmény. Mert nekem mindig kis listám volt. Kicsi volt a listám az Empower Networkig. Az emberek azt mondják, te ezt egy óriási listával indítottad, mondom, nem. Kb. 4000 embert szponzoráltam az Empower Network előtt. Olyan 25 000-es listáról. Vagy valami ilyesmi. Igen. Miért? Mert megtettem, amit kellett, hogy beléptessek embereket. Ez több annál a képzésnél, amire vágytál, igaz? De tetszik? Ő is sokat szponzorál, és beszélsz emberekkel, igaz? A helyzet az emberekkel, hogy reagálnak a problémáik megoldására. Mindig. Ha az ő problémájukról van szó, és te megoldást biztosítasz, akkor mindig reagálnak. Hogyan éred el, ha beszélsz velük? Kérdezel. Neki igazán van tekintélye. Láttátok? Nála van a tekintély, és garantálom, ha nem azt a választ kaptam volna tőlem, amire számít, lerakja a telefont. Ugye? Igen, abszolút. Kinyomod az embereket? Abszolút. Mondjuk felhív valaki valami lószarral, na megmutatom. Ti úgy lennétek vele, hogy nem elkérlek. Ring. Csing. Halló? Paul Gardner az? Igen, miben segíthetek? Láttam az e-mailedet, és itt a számod, mondom, felhívlak. És van pár kérdésem. Oké, miben segíthetek? Tudod, nagyon szeretnék pénzt keresni az interneten. És tetszett, tudod, láttam pár videódat, voltam pár webinárodon, és azon gondolkodom, hogy csatlakozol. Hát milyen gondolkozol? Nem tudom, igaz-e? Szerettem volna tudni, igazat mondasz, vagy csak egy átverést csinálsz a neten, vagy ilyesmi. Oké. Készen állsz most a csatlakozásra? Vagy csak az időt fecséreljük? Csak pár kérdésem lenne. Jó, ha tehát válaszok a kérdéseidre, akkor ma csatlakozol? Nem 100%. Akkor nem kéne beszélgetnünk. Miért nem? Túl elfoglalt vagyok. De ha készen állsz, visszahívhatsz és kezdhetünk. Csak pár kérdésem lenne. Semmi gond. Köszi. Cut.
Hát ez egy kicsit brutálisan sikerült, de ugyanakkor ha egy nullambulabban a vonalban, akkor érted, a helyzet az, hogy te nem azért üzletelsz, hogy telemarketingeskedjél, igaz? $4 az órabérük a Fülöp-szigeteken. Ennyibe kerül egy telemarketinges. Ha egy jó jelölt hívogatóra váltuk, akkor fizess meg egy ilyet. Napi 150 emberrel beszélnek $4 óránként. Nem olyan drága valakivel elvégezni ezt a munkát. Igaz? Ezért $4 óránként. Komolyan? Ki az, aki a telemarketing miatt csatlakozott? Ki az, akit szépen lassan miután csatlakozott, belevittek a telemarketingbe? Éjjel-nap alatt elonlógni, tehát azt mondod, hát azt nem igazán hallgatnám. Szóval előjönnek a dolgok, de neki tekintélye van, és ha valaki megkérdezi a tekintélyét, akkor azt visszaállítja. Pontosan. Ha felteszek neki egy kérdést, akkor azt minősíti. A kérdés bármi lehet. Mutassunk pár példát. Kérdezz tőlem. Mutassunk pár reagálást. Mondjuk én vagyok a jelölt. Mondjuk ő a jelölt, és találomra kérdez valamit. Megmutatom, miről beszélek. Ha valaki megkérdezi a te tekintélyed, és azt, hogy te urod a beszélgetést, a te üzleted, nem kell veled dolgoznod. Mindegy, hogy belépe vagy nem. Nem attól függ, belépe, hogy te puhány vagy-e vagy nem. De a gond, hogy nem lép be, ha az vagy. Tehát ne légy puha a telefonban, és alatt azt értem, hogy hadd segítsek mindenben. Ha kérdezem valamit, válaszolok. Ha mást, akkor azt is megválaszolom. A legtöbben ezt csinálják. Ki csinált már ilyet? Én is gyerünk. Nem kell, hogy nem akarom feltartani a kezem, én puha voltam. Én is puha voltam egyszer. Ne törődj vele. Na, mondj pár példát. Várj egy kicsit, emlékeznem kell, milyen puhánynak lenni. No, I mean, maybe you're on the phone and you're thinking about joining, but you throw something at me. Could be anything. Bármi lehet. Beszélem kell az asszonnyal, át kell gondolnom. Bármi. Segíteni fogsz, ha a $25 szinten lépek be? Még egyszer, hogy hívnak? Mike. Mike, lehet egy kérdésem? Persze. Pénzt akarsz keresni, ugye? Hát, igen. Amikor pénzt keresel, akkor éjjel-nappal telefonálgatni akarsz, embereken akarsz segíteni, akik minden hónapban csak $25 fizetnek neked? Ebből akarsz megélni? Kíváncsi vagyok, erre vágysz-e? Megteszem, ami kell, de... Tehát havi $25 órákat tölteni kb. $1 óra bérért. Csak tudni szeretném. Nem valószínű. Hát én sem. Két opció van. Egy. Lerakhatom a telefont. Kettő. Tökös leszel. Nem tűröm a baromságot. Azért, mert ne feled, nem kell, hogy hozzá csatlakozzanak. Vagy akarnak, vagy nem. És ha egy puha alak vagy, akkor soha nem fognak. Legyél szarozó, tudod, aki soha nem fogy ki kérdésből. Már a válaszod előtt újabb kérdése van, és soha nem hagyja abba. Tudod, kiről van szó? Veletek is megesik? Kivel történt már ilyen? Lefárasztok, igaz? Hagyod, hogy fáraszson, próbálsz válaszolni, közbevág, és nem hagyja befejezni a következő kérdése előtt. Soha nem jó a válaszol, és már eleged van. Kinek volt már elég az efféle szarságból? Ki tudja, hogy lószor az egész, hogy nem figyelnek a válaszaidra egyébként sem. Rajtad próbálják csiszolni alfakutya tekintélyüket, és megmutatni ki a főnök. Ki tudja, hogy tényleg ezt csinálják? Csak ezt csinálják. Ja, csak ezt. Ő hozzászokott, mert a ringben is ez megy, aztán csak fölnőszed őket. Nem hagyom. Azt mondod, oké, méreges csak a meccs előtt, majd megkapod. Tehát, megmutatnád pontosan,
Hogyan fog ez a rendszer nekem automatikusan eladásokat csinálni? Először megmutatom, mit csinálnak a legtöbben, az hasznosabb lesz. Mert látni fogjátok, mit kéne csinálni ahelyett, amit most csináltok. Vicces ez ellen, igaz? Mert mindenki ezt csinálja. Na, nyomjon a kérdéseket. A különbség mit kerestél? Hogyan fog ez a rendszer nekem automatikusan eladásokat csinálni? Be akarok lépni, csak látni szeretném, hogy ez a dolog tényleg működik. Hát nem teljesen automatikus, mert listát építesz, marketingelsz, és az eladások a marketingeden keresztül jönnek, érthető? Hát igen, de mi az autópilótás dolog? Valami ilyesmiről szólt az e-mail-el. Igen, automatikusan jöhetnek az eladások, ha van egy rendszered, és van hírlevélküldőd. Tudom, Dave, de már egy ideje ebben utazom. Értem, mit mondasz. Marketinggel foglalkozom már hosszú ideje. Arra vagyok kíváncsi, mit értesz autópilóta mód alatt pontosan? Hát kimennek az e-mailek. Tudom, de van valami automatikusság. Amikor semmi dolgom nincs, csak megnyomok egy gombot, csak ezért hívtalak. Tudod, építesz egy listát, mennek a hirdetések, van egy rendszer, hogy eladod a termékeidet, lehetnek eladások, amikor semmit nem csinálsz. Ennyire egyszerű. Igen, de még mindig nem értem. Tehát legtöbben ezt csináljátok. Se vég az ilyen emberekkel. $25, 100 vagy $200, még $1000 sem ér. Annyira szörnyű. Ha berakod a fejedbe, hogy nincs az a pénz, amit egy ilyen bugyuta beszélgetés megérne, akkor problémáid fele megoldódik. Na, csináljuk még egyszer. Egy másik kérdés? Lehet ugyanaz, vagy egy másik, csak toljad a hülye kérdéseket. Ne hagyd abba, és vágj a szavaimba, meg hasonló. Kim, neked ez jobban menne. Múlt héten volt egy ilyened. Élénken él még az, amit a csávó mondott, és teljesen dominálta a beszélgetést. Gyere fel, eljátszom vele. Ő tökéletes. Szeretném megtanítani, milyen az, amikor tekintélyparancsoló vagy a kommunikációdban. Mert, Paul, beszélsz még emberekkel? Paul Hutchings. Te hosszú ideig csináltad. Az első 500 000 emberedet így hoztad be. Mennyi embert hoztál be így, mielőtt kicsi nagyobbá váltál? Tehát 900 embert szponzorált, mielőtt mást kezdett csinálni. Az Empower előtt ezzel a listát hány százalékát hoztad be? Az Empowerben a listát 12%-át hoztad be. De hogyan volt az előtt? Mekkora volt a listád az Empower előtt? Mekkora? Tehát még mindig 10%-os arányban szponzorál, de az eredeti bázis nagy részét beszélgetéssel építette. Érthető? Néha az történik, főleg egyfajta guru státusznál, amikor úgy történnek a dolgok, hogy nem gondolkodsz rajtuk, mert annyira híres vagy, meg ilyesmi. Ami megtörténik, amikor építesz, és építesz, a következő két eseményen érinteni fogom, főleg a rendszerformulánál. Érinteni fogom, hogyan válhatsz elképesztően ismerté rendkívül gyorsan. Amikor hihetetlen ismerté válsz, akkor egyszerűen levadásznak az emberek. Szinte a hitelkártyájukkal, igaz? De szó szerint fogják magukat, a bankkártyájuk már a listára történő feliratkozás előtt kezükben van. És néha, amikor ilyen pontra jutsz, akkor felfújódik a fejed, és nem igazán emlékszel, mitől kerültél oda. Igaz? Néha mindenből kell egy kicsit csinálni, érthető? Srácok, hajlandók vagytok kicsi nehezebb dolgokra, hogy eljussatok a vágyatokig? Igen? Nos, folytassuk. Záporoztak rád a kérdések. Tehát felidéznéd nekem a helyzetet? Valaki csak dominálni akart? Csak csináld, tegyük fel, én vagyok te. Hello. Tavaly csatlakoztam egy rendszerhez. Az a fickó, aki alá kerültem, csak hívogattam, de semmiben nem segített. Elég. Na figyelj! Te hívtál engem, mert mit akarsz? Pénzt keresni a neten.
Online akarsz megtanulni pénzt keresni? Mennyit akarsz keresni? Havi 2000-et. Havi 2000-et szeretnél, mennyi időt tudsz arra szánni, hogy ezt a havi 2000-et megkeresd? Hát nem is tudom. Elég. A helyzet az, hogy elég a panaszokból, meg a baromságból. Elmondom miért. Mert ha ezt csinálod, kinyomom a telefont. Tudok neked segíteni pénzt keresni. És ha hallgatsz, akkor segítek. De ha nem, nem gond, akkor nem beszélünk. És nem azért, mert nem szeretlek, vagy hogy nem vagy klassz, hanem mert jobb dolgom is van. Csak egy kérdésem lenne, amit fel szeretnék tenni. Ha válaszolok az egy kérdésedre, és csak egyre, akkor abba hagyod a hülye kérdezősködést? Igen. Oké, fair. Felmehetsz a netre, rákereshetsz arra a cégre, amiben voltam, és órákig... Elég! Végeztünk a kérdésekkel, mert a válasz nem. Tehát havi 2000-et szeretnél? Hajlandó vagy hallgatni, dolgozni, és megtenni, amit tanácsolok? Azt hiszem, igen. Komolyan mondod, vagy csak szórakozol? Komolyan mondom. Mert azt mondtad, azt hiszed. Az azt hiszem nem jelent igent. Dolgozni fogsz, vagy nem? Dolgozni fogsz, vagy nem? Elég. Tudom, hogy szeretsz panaszkodni, de ne nekem. Utolsó esély. Igen, hallgatni fogok rá. Most küldtem egy e-mailt, kattints a linkre és szólj, ha feljön. Oké, megvan. Oké, látod, hova kell a nevedet írni? Igen. Úgy ír a neved, ahogy a csekkjeiden látni szeretnéd. Oké? Igen. Most kitöltöd ezt az űrlapot, és mihez rákattintasz az elküldesz gombra, lesz egy másik videósorozat. Nézd meg az összes videót, és csütörtök este csapat hangoutunk lesz. Mindenképpen legyél ott, mert arról lesz szó, mi kell ahhoz, hogy tényleg benne légy a belső körben. Rendben? Jól hangzik. Üdv a csapatban! Köszi. Így kell a baromságot kezelni, igaz? Így kell kezelni a baromságot. Mik vannak még, amikor beszéltek velük? Azt nem mondják, ha marketingelsz, csak akkor kapsz ilyet, ha a Tesco-ban bóklászol. Nagyon jó. Te mennyit kerestél vele? Oké, csináljuk meg. Te szeretnéd, vagy ő csinálja? Hajrá, Kim. Szóval telefonban vagyunk, már kész, hogy belépjen, meg ilyesmi, ezen már túl vagyunk. Aztán jön a te mennyit kerestél vele kérdés. Mielőtt belépnék, egy kérdésem lenne. Mennyit kerestél vele? Kérdeztetek valamit? Persze. Egy perce még azt mondtad, havi $2000 szeretnél keresni. 2000-et, igaz? És azt is mondtad, hogy $1000 fektetnél az indulásba. Igaz? Igen. Azt mondtad, esténként tudnád csinálni, és napi 3 órát fogsz arra szánni, hogy pontosan azt tedd, amit csinálok. Igaz? Igen. Fogadj meg egy dolgot. Ne tégy fel nekem hülye, személyes kérdéseket, amikre nem válaszolok. Fair? Oké, persze. Remek. Látod az űrlapot? Igen, látom. Látod, hova kerül a keresztneved? Igen. Írd be. Miután kitöltötted, kattints az elküld gombra, dobj egy e-mailt, miután beléptél. Aztán jön egy videó, azt is nézd meg, mert vannak plusz termékek, és jó, ha legalább tisztában vagy minden termékünkkel, hogy elérd a vágyott eredményeket az üzletedben. Fair? Persze. Szuper! Üdv a csapatban! Valami más? Mik a termékeitek? Azt nem kérdik, ha marketingelsz. Srácok, akkor kapjátok ezt a kérdést, amikor idiótákra nyomultok. Ha az ismerőseidet hívogatod, akkor tőlük kapod, hogy mit árulsz. Ha spárban bóklászol és embereket szólítasz le, akkor jön az, hogy mit árulsz.
Tőlem csak akkor kérik, mit árulsz. Hát, soha. Szóval soha. És tőled sem kérdik, ha marketingelsz. Építs nagyobb listát. És a kommunikációt probléma megoldás legyen. Mert az emberek csak akkor hívnak, hidd el, csak akkor kommunikálnak veled, ha tudod, mit csinálsz. Lehet, hogy kapsz tőlük gyűlölködő levelet, ha nem tudod, mit csinálsz. Igaz? De tudod, mit csinálja azokkal? Töröld őket. Igaz? Ne válaszolj rájuk. Vannak, akik a gyűlölködő levelet kapnak azzal, hogy szerintem ez egy átverés, akkor azt válaszolják, hogy hogy mondjam el, miért nem az? 1976-ban az MV perbe keveredett a kereskedelmi felügyelettel, és bizonyításra került, hogy ez nem piramis. És ezek a kormányrendszer a piramisokról. A fickó meg, te idióta, csak azt gondoltam, ez baromság. Csak töröld! Távolítsd el a listádról! Valami más? Ja, ez nagyszerű! Segít ez a meglévő üzletem építésében? Mert srácok, adjátok meg az embereknek, amit akarnak. Nem minden esetben van így, de a te esetedben igen. Valaki olyan üzletet árul, ami nem segíti az emberek meglévő üzletét, akkor ez lehet, hogy nem így van. De végül is így lehet. Na, csináljuk! Segít ez a meglévő üzletem építésében? Kíváncsi vagyok, jobban menne ettől a meglévő üzletem. Melyik üzletben vagy? Csak mondj egyet. Nemzetközi mosópor. Nemzetközi mosóporban vagy. Oké. Mióta csinálod? 6 hónapja. Mennyit keresel? Semmit. Semmit nem keresel? Milyen keményen dolgozol ott? Milyen rég? Milyen keményen dolgozol ott? Nem olyan keményen. Tehát nem igazán dolgozol keményen ott? Lehet egy kérdésem? Ha átjössz ide, akkor itt is olyan lust leszel, mint ott? Ha valaki megmondja, mit kell csinálni, megteszem. Csak nem tudtam, mit kell csinálni. Kikerült el a kérdést. Lust leszel, vagy dolgozni fogsz? Dolgozni fogok. Itt dolgozni fogsz? Igen. Oké, akkor ez más lesz. Mitől lesz más? Úgy érzem, ott nincs támogatás. Te pedig tudod, mit kell csinálni, és követni foglak. Ott nem kapsz segítséget? Nem igazán. Miért akartál ott pénzt keresni? Nagyon szeretem a mosóport. Oké. Én is nagyon szeretem a sajttortát, de nem árulom. Hát tudod... Lehet egy kérdésem? Fogsz nekem buta kérdéseket feltenni? Nem. Jól van, mert szerintem elég értelmes vagy. Biztos ezért is hívtál. Nem gúnyolódni akartam veled, csak rávilágítani valamire. Elég gáz, nem? Mármint ott nem kerestél semmit, nincs támogatás, és pénzt akarsz keresni, igaz? Igen. Mennyit akarsz keresni? Legalább havi 5-10 ezer. Ha meg lenne ez a havi 5-10 ezer, akkor hogyan változna meg az életed? Minden megváltozna. Minden megváltozna. Mit értesz ez alatt? Nem kötne egy munkahely, többet látnám a kölyköket, kifizetném a számlákat, segítenék az ismerőseimen, utaznék. Ezek közül, hogy látni a kölyköket, utazni, kifizetni a számlákat, mi a legfontosabb? A család. A család? Látni a kölyköket. Mennyi idősek? 14 és 2. Tényleg több pénzre vágysz, és arra, hogy többet égy a kölykökkel? Igen. Küldtem egy linket, kattints rá. Megvan. Látod az oldalt? Mi van a tetején? Biztonságos megrendelő lap. Írd be a neved, ahogy a csekkjeiden látni szeretnéd, gördíts le és add le a rendelést. Aztán nézd meg a többi videót, és ha végeztél, gyere el a csütörtök esti csapat hangoutunkra, mert megtanulod, hogyan lehet csapatban dolgozni, hogy felépíthessd a jövődet. Jó? Mert szeretném, ha több időd lenne a kölykeidre. Lenyűgöző. Oké, tapsoljuk meg! Valami más? Hey Dave. Hey, you can tell I've done this látni, hogy jobb párszor csináltam ezt, igaz? Hey, Dave, áttörésem volt, ahogy figyeltelek, mert figyeljétek a kiállását. Annyira magabiztos a dolgában, mert hisz abban, hogy a terméke utat nyit afelé a jövő felé. Ebben ő tényleg hisz. És én csak álltam és figyeltelek, és úgy átjött ez a dolog. Hiszen nincs mi visszatartson, ha hiszel abban, hogy a terméked megoldás a problémára. Segíthetünk valamiben? Ez nem biztos, hogy jobban fog működni, csak jobb energia. És rávilágítok a különbségre. Egyébként klassz dolgokat csinál, tapsoljátok meg Paul-t. A különbség az, és ez segíteni fog, nem biztos, hogy az eladások miatt, hanem a jobb energia miatt tovább bent maradnak az emberek. Észrevettétek, ahogy ő kezeli a beszélgetést? A dolog inkább róla szól. Észrevettétek?
Na, a helyzet az, hogy a dolog így is működik, mert szinte félnek az emberek nem belépni, igaz? Egy kicsit ott van az a pofáncsaplak energia. Szinte nem merek másképp válaszolni a kéréseire, mint igen, Paul, rögtön csatlakozom. Értitek? Azonban jobbak lesznek az eredményeid az emberekkel, ha kideríted, miért akarják ezt, és ha azonosulsz azzal. Igaz? Tovább megmaradnak, több lesz az upsell, a csapat eseményeiden inkább ott lesznek, így is fognak venni, csak többet. És úgy látjátok, hogy többet vesznek, ha kiderítek, mit akarnak. Igaz? Többet vesznek. Mert akkor a vásárlás nem az én jutalékomról szól, hanem arról, hogy te elérd általa azt, amire vágysz. Érthető? De ha nem tudod, milyen eredményre vágyik, akkor nem tudsz rá hivatkozni. Hányan gondoltad, hogy brutális volt, amikor azt mondta, több időre vágyom a kölykeimben, meg azt mondtam, tényleg több időre vágysz velük? Most küldtem egy linket. Ó, ember! Szinte senki a világon nem tud erre nemet mondani. Tudjátok? Mit szoktok még mondani nektek? Oké. Igen, ez jó. Szeretem a víziót, tetszik, amit csinálsz, de van a cégnek integritása? Szuper válasz. Csináljuk meg. Megkérdeznél? Megcsináljuk. Értem, mivel foglalkozol, és igazán szimpatikus. A víziód is megfogott. De mi a helyzet a céggel? Bízhatok benne? Ez egy jó kérdés, és én is így voltam a dologgal, de mielőtt válaszolok, kérdeztetek valamit? Egy perce azt mondtad, hogy komolyan szeretnél havi 5000-et keresni, igaz? Igen. És hajlandó vagy megtenni, ami kell, hajlandó vagy tanulni és tanácsot követni, igaz? Igen. És hajlandó vagy bízni bennem? Igen. Tehát bízol bennem? Igen. Akkor az a helyzet, hogy bíz bennem ezzel is. A cégben nem fogsz csalódni. Rendben? Jó. Most küldtem egy linket, kattints rá, és mondd meg, mit látsz. Megrendelő lap. Oké, töltsd ki. Miután alul az elküld gombra kattintasz, és bekerült a rendelésed, üdvözölni szeretnék a csapatban. Mert a célom, hogy segítsek neked megkapni, amit akarsz. Oké? Akkor találkozunk a csapat hangouton. Rendben? Párszor lejátszottam már. Valami más? Mit kaptok még? Hányatokat lepi meg, hogy jól megy nekem ez a dolog? Ez egy olyan dolog, amit valójában semmivel nem lehet pótolni. Csinálhatsz piackutatást, meg hasonlót, de semmi nem pótol több ezer beszélgetést, amiből megérted emberek problémáit az üzleted kapcsán. Egyszerűen nem pótolható. Hiszen egy idő után ezt csinálva megérted ennek az iparágnak minden problémáját. És azt, mivel küzdködnek az emberek, mert te valószínűleg nem fogsz, mint én, mindennel megbirkózni, valószínűleg nem. De szinte minden problémát érteni fogsz egy idő után, mert mind ugyanarról szól. Vannak különlegesek, de egy idő után már nincsenek. Még itt van Kim Claver? Visszajött. Találkozol új problémákkal, vagy mind a régi? Mind a régi, igaz? Kis eltérések. Ja, új szavak. Ja, képes erre az átlagember? Na, ez nagyon jó. Képes erre az átlagember? Nagyon jó. Mondogatnak ilyet az emberek. Ja, ha nem megfelelő a válasz, akkor még több a kérdés. Csináljuk meg ezt. Képes erre az átlagember? Jó kérdés, igaz? Mit gondoltok? Mehet. Úgy látom, hogy ez csak a profiknak megy. Érteni kell a Facebookhoz, meg hasonló online dolgokhoz. Csak arra voltam kíváncsi, hogyha nem vagyok olyan jártas ezekben a dolgokban. Szóval egy olyan átlagember, mint én, meg tudja ezt csinálni? Hogy képes vagy erre? Lehet egy kérdésem? Persze. Egy perce beszéltünk a kölykeidről, meg hogy többet szeretnél otthon lenni, meg hogy sokat dolgozol, és azt mondtad, hajlandó vagy megtenni, amit kell.
Szóval megteszed, amit kell, hogy otthon lehess a gyerekeiddel, és hogy megkeresd azt az 5000 havonta. Igen. És hogyha elmondom, mi a teendő, akkor rászánod az időt, és nem fogsz szórakozni? Meg játszadozni ezzel? Tehát nem viccelsz annak kapcsán, hogy több időre vágysz a kölykeiddel, hanem tényleg komolyan gondolod? Igen. Én ezt nem nevezném átlagosnak. Most küldtem egy linket, rákattintanál? Igen. Mi van még? Mi van az olyannal, aki azt mondja, nekem szükségem van erre. Az indulás tényleg csak $25 kerül? Oké, szuper kérdés, csináljuk meg! Ez egy jó kérdés, és srácok, a cégek eltérőek lehetnek, mert szeretnénk, ha ezt bárhol alkalmazni tudnátok. Sokszor előfordul, hogy egy cégnél van egy kis, meg egy nagy csomag, vagy egy rakás csomag, amivel el lehet indulni. És az emberek mindig megkérdik, hogy beléphetnek-e a legalacsonyabb szinten. Oké? Ha frissítünk a dolgokon, akkor előről kell kezdenem. De az is mehet. Mi lenne, ha mások is feljönnének, és különböző kérdéseket különböző személyiségek képviselnének? Tapsoljátok meg őket! Paul, maradj itt! Mindjárt jön a prezentációs rész. Kell egy önként jelentkező. Gyere fel! Frissítünk a dolgokon, és kb. 20-30 perccel tovább csináljuk. Mert ez szerintem értékes. Minél többet hallod, és nem a szavak számítanak, hanem a hozzáállás a szavak mögött. Érthető? Óriási különbség. Mert ha a szavakra fókuszálsz, mondjuk forgatókönyvet olvasol, és azt hiszed, a szavaktól működik. Régebben hülye jelölteket hívogattam forgatókönyvvel a kezemben. Helyén voltak a szavak, csak a hülye jelöltek nem léptek be. Habár én jó voltam. De miért nem? Mert nem érdekelte őket. Sem hipnózis, sem NLP, semmilyen irányítási technika nem csinál egy érdektelen emberből érdeklődőt. Nem érdekli őt. Ha valakit nem érdekel, és mi próbáljuk kicsavarni a kezét, és azt mondjuk, kérlek, akkor idiótáknak tűnünk. Ettől tűnik az emlem baromságnak sok vállalati dolgozó szemében. Nem baromság ez, csak valami köcsög felhívta őt, a dolog nem érdekelte, de a fickó csak tolta neki, és csak tolta neki, mire az emberek ki kellett nyomni a telefont, vagy megváltoztatni a számát, hogy megszabaduljon tőle, igaz? Tudjátok, hogy ezért van ez. Nem azért, mert baromság, hanem az, amit csinálunk, volt az. Érthető? Tehát ezért más ez. Mindezek a beszélgetések számomra eleve feltételezik, hogy ő ott van a listámon, és megvan a közös hang. Mert ami engem illet, én nem beszélek olyanokkal az üzletemről, akikkel nem építek ki összhangot a listámon. Lehet, hogy ott vannak a Facebookon, és összhangot építek velük, ezt csinálja Darren, lenyűgöző. Kirak olyan dolgokat, mint napi vonzás törvénye idézetek. Tudod, néhány gondolat arról, hogyan válj sikeresebbé az életedben. Ott vannak ezek a gondolatok, és az emberek reagálnak rájuk. Lát problémákat a hálózati marketing iparágban, és kirak falára egy posztot a problémáról. És van egy nagy csoportja. Nem szándékom kiadni a titkaidat, csak lenyűgözőnek tartom, akikkel kommunikál, és folyamatosan jönnek neki a kérdések. Aztán kirak olyat, hogy küldj privát üzenetet, ha beszélni szeretnél. Aztán kirak olyanokat, hogy ha sok emberre vágysz az üzletedben, akkor lépj velük a kapcsolatba. Ilyen dolgokat mond, és tudom miért teszi, mert amikor ilyet mond, az azt jelenti, hogy ha kapcsolatba lépsz velem, akkor válaszolok. És megkeresnek téged, mert ezt mondod, igaz? Aztán válaszol, beszélgetnek és zár. Olyan embert, aki tőle kérdez. Érthető? Értéket teremtett. Valaki reagált, aztán kérdez tőle, majd belépteti. Világos? Belefeledkeztem. Átadom neked. Mondjam, hogy csing-csing. Ja, te hívsz engem. Csing-csing. Halló? Dave-vel beszélek? Igen, ki az? Carol vagyok, Texasból. Örülök, hogy beszélünk, Carol. Miben segíthetek? Követem a hirdetéseidet, meg ilyesmi. Tényleg nagyon szeretnék pénzt keresni és változtatni az életstílusomon. És láttam valahol, hogy beléphetek $25. Tényleg el tudom kezdeni ezt $25? Carol, lehetne pár kérdésem? Azért, mert igen elfoglalt vagyok, és csak pár percem van. De szeretném tudni, hogy neked ez lenne a jó. Főleg, mert említettél pár dolgot.
Akkor kérdezek, és kérem őszintén válaszolj, oké? Már láttad az oldalam, mielőtt felhívtál, és nyilvánvaló, hogy pénzt akarsz keresni, meg ilyesmi. De mi az, amire pontosan vágysz? Hát változtatnom kell az életemen. Pontosan min? Hát mennek az évek, nincs nyugdíj előtakarékosságom, mintha zsákutcában lennék. Tehát nem lesz nyugdíjad? Nagyon változtatnom kéne. Mivel foglalkozol? Bejegyzett nővér vagyok. Értem. Mennyit szeretnék keresni ebből, hogy kiváltsd az állásodat, és hogy tényleg a vágyott irányba tereld az életed, Carol? Ami azt illeti, minimum havi 10 000-et szeretnék keresni. Tehát havi 10 000. Volt már, hogy ennyit kerestél? Nem. Még nem. Most mennyit keresel? Ha sokat dolgozom, akkor olyan 7000-et, 7500-at keresek. Most havi 7500-at keresel. Hát voltak a gondok az engedéllyel, és valójában már 3 hete nem dolgozom. Már 3 hete nem dolgozol. Akkor tényleg változtatnod kell. Lenne egy kérdésem. Mennyire keményen vagy hajlandó dolgozni, hogy annál is többet keres, mint életedben valaha, mert úgy tűnik, még soha nem kerestél annyit? Mindig kényelmes voltam, meg úgy el voltam. De nem vagyok elégedett. Szóval mennyire vagy hajlandó keményen dolgozni? Mert nem válaszoltál a kérdésre. Mindent megteszek. Mindent megteszel. Szóval hajlandó vagy bármire. Nem fogsz nem szórakozni, és ha valamit mondani fogok, akkor azt nem kérdezed meg, ugye? Mindent megteszek. Lenne pár kérdésem. 1. Tudom, hogy hajlandó vagy mindent megtenni, és ezt nem kezelem félváról, mert mostantól, ha mondok valamit, és te nem teszed meg, akkor nem fogunk többé beszélni, mert azt hiszem majd, hogy hazudtál, oké? Szeretek őszinte lenni. Tőlem mindig az igazat fogod hallani. Megígérem. És ugyanezt várom el tőled. Rendben? Igazat fogsz mondani. Igaz? Igen. Lenne még pár kérdésem, Carol. Mennyi pénzt tudnál induláskor az üzletedbe investálni, és folyamatosan a marketingre, a munkáddal együtt ahhoz, hogy elérd ezt a havi 10 000 dolláros szintet? Hát... most nincs olyan sok. Nincs olyan sok. Mit tesz ez alatt? Kevés a készpénzem. Kevés a készpénz. Az mit jelent pontosan? Mennyit investálnál ebbe? Ahhoz, hogy elérd a havi 10 000 dolláros célodat? Valószínűleg menne 1000 dollár havonta. Valószínűleg menne 1000 dollár havonta, igaz? Na, sokaknál a kevés kb. 20 dollárt jelent. Tehát a havi 1000 az kissé... Tudod, más igaz, tisztázni szeretném. Van rá havi 1000 dollárod folyamatosan, hogy marketingelj, tesztelj. Persze én nem foglak arra kérni, hogy azt minden hónapban elköltsd, de a lényeg, és a kérdésem hozzád az, hogy mennyit tudnál arra szánni, hogy jól indítsd az üzletedet, hogy a helyes úton légy, hogy elérd a havi 10 000 dollárt, és kiszállhass ebből a darálókból, és annak a borzalmából, hogy életed hátralévő részében elbocsátásokkal küzd meg ilyenek. Nem biztos, hogy értem a kérdést. Mennyit tudnál az indulásra szánni, hogy elérd a célodat? Igen, most. Most a jövő héten, hogy elindulj az üzletedben. Mennyit tudnál rá szánni? 1000 dollárt. Tehát menne most az 1000 dollár, és folyamatosan is tudnál 1000 dollárt az üzletedre szánni? Igen, olyan havi 1000-et. Akkor miért kérdezősködsz a 25 dollárról? Igazából nem rólam volt szó, de... Szóval... belekavarodtam a sztorimba. Az emberek bele szoktak kavarodni, amikor szerepeltetik őket. Ja, mert egy jelölt szempontjából csináltam volna. Te azt csinálod? Tehát miért kérdezősködsz a 25 dollárról? Mi azzal a helyzet? Nem veszed elég komolyan az üzletedet ahhoz, hogy az oktatásodba fektess, hogy tényleg elérd az eredményeket? Mert egy percen még azt mondtad, komolyan szeretnél havi 10 000 keresni. Most visszamennék, szóval változtatok. Valójában nincs 1000 dollárom. Már nem tudsz változtatni, gödörbástad magad. Persze. Most egy jelölt vagy, akinek van 1000 dollárja, ami legtöbbször így van, ha 25-tel akarnak kezdeni. Eljutottunk az igazsághoz. Érted? A lószar feltárja az igazságot. Ne a lószarral foglalkozz. Tárd fel az igazságot, és azt kezeld. Világos? Tehát van 1000 dollárod, egy percen még 25 dollárral vacakoltál, azzal próbáltál üzletbe vágni. Na figyelj, mi mind olcsók vagyunk, meg hasonló, de komolyan veszed az üzletedet? Hajlandó vagy mindent megtenni? Ahogy mondtad is? Igen. Akkor a kérésem hozzád, hogy nyújtózkodj.
És ne a lehetőségeid mértékéig, mert azokat elmondtad nekem. Viszont az életben néha nyújtózkodnunk kell, hogy elérjük vágyott céljainkat. És ha hazudnék neked, és azt mondanám, ne költs semmit, minden ingyen van, akkor olyan útra terelnélek, amin soha nem érnél el vágyott eredményed. És akkor nem segítenék. Akkor nem segítenék, igaz? Tehát segíteni szeretnék. Szeretnéd, hogy segítsek? Abszolút. Akkor csináljuk azt, hogy van egy konkrét termékcsomagom, és azért vedd meg ezeket a termékeket, mert szeretném, hogy eredményeid legyenek. És ez a termékcsomag még $1000 sincs, csak $997. Kezd ezekkel. Válj a mesterükké azért, hogy magabiztosan, jó érzéssel töltsön el az eladásuk, hiszen nyilván egy $1000 termék eladásával többet keresel, mint egy 25-össel. Érthető? Igen. Nos, úgy tűnik, készen állsz. Küldtem egy linket, rákattintanál? Megvan. Van azon a lapon egy rendelési űrlap, és úgy írd be a neved, ahogy szeretnéd, hogy a csekkjeiden lásd. Fair? Holnap este csapat hangoutot tartok. Gyere el, és az lesz, ha mondani fogok valamit, mert azt mondtad, megteszel mindent. Na, én nem szórakozok. És te? Nem. Akkor várlak holnap este. Be foglak hívni, és csinálok egy coachingot élőben veled a csapatom előtt, és az jó, mert téged is, és egy időben a többieket is képzem. Sőt, megmutatom, mi a teendő. Fair? Mikor tartott, hiszen nem akarom elmulasztani. Este 9 keleti parti idő. Most küldtem egy másik linket. Rendben? Éppen most csatlakoztam. Tapsoljuk meg! Most az történt, hogy egy belépőből $1000 eladás lett. Ahelyett, hogy valami lószarra bajlódjak $25, igaz? Helyzet? Tedd fel a kérdést. Igen, mi az? Egy ilyen dolognál közbevágnék. Azt mondanám, elég. Online dolgozol? Valójában... Gyere fel! Tapsoljátok meg! Jó lesz példának! Fel akarlak tölteni benneteket tölténnyel, hogy kezelni tudjátok a lószart. Sőt, itt a formula. A formula az, hogy a kifogások nem valósak. Soha. Soha nem valósak. Még csak ott sincsenek. Egy füstháló, amit felhúznak az emberek, amitől jobban érzik magukat, vagy ilyesmi. Nagyon ritka a valós kifogás. Ha valós, akkor kezelhető, de legtöbbször, ha közvetlenül megkérdőjelezed, akkor szertefoszlik. Te is szoktál telefonálni, ez így van, ugye? Nos, nem az elejétől csináljuk, és feltételezzük, hogy ismerem a kérdést, mert az igazat akarom feltárni, nem a lószart. Szóval felhívsz, már tudom, mire vágysz, és a belépés helyett kérdezel. Most itt tartunk. Oké, mehet. Tudom, hogy igazából nem $25, hiszen kell pénz a marketingre, meg... Elég! Hogy hívnak? Luke. Kiment a fejemből a hívás kezdete óta. Ez egy dolog, Luke, hajlamos vagyok neveket elfelejteni, hiszen sok emberrel dolgozom. És a helyzet az, hogy nem akarok mindenkivel dolgozni. Oké? Lenne egy kérdésem. Egy perce azt mondtad, havi 10 000 szeretnél keresni. Ez azt jelenti, hogy most nem keresel havi 10 000, igaz? Igen. Azt mondtad, régóta vagy online, és még mindig nem keresel havi 10 000. Jól értem? Igen, így van. Más szóval, nem tudod, hogyan kell pénzt keresni? Jól értem? Ha tudnád, akkor már keresnél havi 10 000, igaz? Igen. A kérdésem, hogy megfogadod a tanácsomat? És azt teszed, amit mondok? Vagy folyton azon jár majd az eszed, hogy valami átverés van mögötte, és mindent megkérdőjelezel. Mert az igazság az, hogy nem arról van szó, hogy nem szeretlek, de inkább lefekszem az asszonnyal, mint egész nap ilyenekről beszélgessünk. Szóval süketelni fogsz, vagy hallgatni? Hallgatni fogsz. Ennek egy része abból áll, hogy nem panaszkodsz tovább az upsellekről. Tudod miért? Miért? A kérdésem, hogy eladásonként inkább $1000 vagy $30 szeretnél keresni? $1000.
Na, ez azt jelenti, hogy kellenek upsellek, igaz? Igen. Ha tőled upsellt vesznek, és abból pénzed van, akkor miért gond, ha te is upsellt veszel valakitől? Nem gond, igaz? Többé nem. Mert mostantól tilos a panaszkodás. Mert azt kell tenned, amit mondok. Ha nem, semmi gond, de akkor nem dolgozok veled. Jó? Jó. Küldöm egy linket, kattints rá. Látod? Tölts ki az űrlapot, ha végeztél, kattints az elküld gombra, és az elvezet egy rakás upsellhez. És annyit vegyél meg, amennyit csak bírsz. Oké. Na, azt hiszitek, bolondozok, de valójában így megy minden beszélgetésem. Te hallottad, hogyan csinálom, igaz? Ő hallott engem egymás után telefonálni, sőt, volt úgy, hogy volt egy hívásom, zártam, és mondtam, van egy másik időpontom, és szeretném a vonalban maradni, míg beszélek vele? Lezártam egy embert, ő vonalban maradt, míg egy másik embert hívtam, és azt is zártam, ketten voltak a vonalban, erre jó a Skype, aztán hívtam a harmadik embert, és őt is zártam, mind $500 beugróval, és csináltam 6-ot egymás után. A végén mindenki bemutatkozott, és az első fickó mindig úgy volt, hogy itt meg mi a fasz történt. Igaz? Aztán kezdtem megkérdőjelezni dolgokat, mert egy idő után olyan furcsa volt az, amilyen jól ez működött, hogy most ez attól van, amit mondok, vagy mi okozza ezt? És elkezdtem véletlen módokon válaszolni embereknek. Valójában nem számított, mit mondtam, beléptek. Mert a formula a lényeg. A lényeg, hogy az emberek hozzászoktak, hogy feltesznek egy kérdést, mire a válaszod a másik oldalára fordul. Tudod, kérek még. Legtöbbször így érezzük magunkat ezen a réspiacon. Szinte folyamatosan védjük magunkat az idióták rajától. Szóval kipróbáltam különböző dolgokat, és amikor elkezdtem ezt csinálni, lenyűgözött, hogyan reagáltak az emberek bármire, amit mondtam, amíg megtartottam a hozzáállásomat. Egy példa, Tracy Walker. Elindítottuk az Empower Network-öt, Tracyvel Skype-on beszélgettünk, és azt mondja, Dave, csak mi ez? És én befogtam, vagy 5 másodpercig hallgattam, amíg kínos nem lett. Ez része a dolognak, ha valaki butákat kérdez, hiszen megnézhette volna a videót, persze akkoriban a videóból sem sok derült ki. Szóval hatásszünet, és azt mondom, Tracy. Igen? Csak lépj be. Mire ő, oké. Igaz? Az emberek megkérdezik, hogy ez piramis játék. Régebben megválaszoltam ezt a kérdést. Igaz? Mintha tényleg ezt kérdeznék. De igazából ne feledd, nem a céghez, hanem hozzá csatlakoznak. Tudod, mire jók a kifogásaik? Arra, hogy lássák, komolyan gondolod-e. Ja. Az nem kifogás. Kérdés, hogy komoly vagy-e. Ha nem gondolod komolyan, akkor csak kotkodácsolsz. Kot. Majd én elmondom, hogy miért nem piramis. Kot. Értitek? Ők nem azt csinálják, hanem téged tesznek próbára. Tudattalanul, anélkül, hogy belegondolnának, anélkül, hogy leesne nekik, mit csinálnak, és ha tekintélyen reagálsz, akkor leállnak vele. Azonnal. Valaki megkérdezte, a cégre nem emlékszem, azt hiszem az érmés dologban volt. Azt kérdezte, ez piramis? Igaz? Mire én hatásszünet, ki kell várni a kínos hatásszünetet, tudod, mert úgy érzik, hogy talán elrontottam valamit. Mert elrontottak valamit. Baromságot kérdeztek. Ja, csatlakozok. Oké. Újra ez történt a beszélgetéseimben. Valaki azt mondja, na ez jó lesz. Sokszor felbukkan, hogy meg kell beszélnem a párommal. Na ezt figyeljétek, szemléltetek nektek valamit. Hányan mondták közletek, hogy meg kell beszélniük a párjukkal, mielőtt beléptek volna az első bizniszükbe? Hányan mondtuk ezt? Emeljék fel a kezüket. Beszélnem kell a párommal.
Look around. Nézz körbe! Okay? Now here's what that Na ez azt mutatja, hogy akik ilyet mondanak, mégis belépnek. Right? Általában a párjuk tudta nélkül. Általában ez is lószar. Hányan mondhatok ilyet, hogy csak valami baromsággal indokoljátok, hogy nem csatlakoztok valahova? Igaz? Hányan beszélik meg a párjukkal minden apróság vásárlását? Ugyan már. Feleségek, megbeszéltek a férjetekkel $100 elköltését, értitek? Férjek, beszéltek a párotokkal, mielőtt sört vesztek? Hé, cicám, engedélyeznéd, hogy most sört vegyek? Tudod? Kat. Férfi vagyok, igaz? Hányan csinálják ezt? Elenyésző. Talán 10 000-ből egy ember, aki egyáltalán csinál ilyet. Ez lószar. És ha lószarként kezeled, akkor az emberek abba hagyják. Csináljuk meg ezt az egész beszélnem kell a párommal dolgot. Kell valaki, aki jól játsza ezt a szerepet. Valaki bátrabbra van szükségem. Egyébként ez csak játék. Oké, gyere fel! Tapsoljátok meg! Öngyilkos jelölt, igaz? Mondok válaszpéldákat. Ott áll a csatlakozás küszöbén, már ismerem a vágyait, a problémáit, azok már kipipálva, mindjárt adok egy kérdésekről szóló formulát, így ha azt követed, akkor tudod, mit kérdez az emberektől. Szóval dob felém a feleséges kifogást, mert tudom, mire vágysz, mivel foglalkozol, meg minden. Csatlakozni készülsz, aztán előállsz ezzel a lószarral. Tetszik a terv, meg minden, lelkes vagyok, de még a feleségemmel meg kell beszélni a dolgot. Hogy is hívnak? Will. És mióta vagy a listámon? Kb. 6 hónapja. Olvasod az e-mailjeimet? Főleg mostanában sokat olvastam. Lehet egy kérdésem? Igen. Azért kell beszélned a feleségeddel, mert beszélsz vele minden döntésedről. Tehát nem tudsz pénzügyi döntést hozni a feleséged nélkül. Igaz? Vagy egyszerűen attól tartasz, nem fog működni? Hát, beléptem más bizniszekbe, nem működtek, és ezt a döntést meg kell beszélnem vele. Értem. Jól van. A kérdésem az, hogy hajlandó vagy dolgozni? Igen. Hajlandó vagy, azt mondtad, hogy havi 5000 a célod. Igaz? Így van? Igen. Említetted, hogy küszködsz, és hogy kivennéd a párod a munkahelyéről. Ezt komolyan gondolod? Igen. Eleged van abból, hogy dolgozni jár? Igen. Kell az engedélye, hogy telekonferenciákon meg webinárokon vegyél részt? Vagy férfi leszel és megteszel mindent? Megteszek mindent. Tehát férfi leszel? Igen. Jól van. Erre voltam kíváncsi, mert egy férfinak nem kell mindenre engedélyt kérnie, mert nem attól férfi. És ezt te is tudod. Jól van. Küldtem egy linket, rákattintanál? Megvan. Írd be a neved a megrendelő lapra úgy, ahogy a csekkjeiden látni szeretnéd, és üdv a csapatban! Köszönöm. Brutális! Brutális! De a helyzet az... Igen, John? Tízszer könnyebb! Most viccelsz? Egy hölgyet kérek! Gyere fel! Hát egy férfit élve felfalnak, ha pénzt költ és nem beszéli meg a párjával. Tudod? Néha ez meg is történik. Tudod? Tehát, hogy hívnak? Liana. Tehát beszélgettünk, és aztán azt mondtad, hogy beszélnem kell a férjemmel, vagy ilyesmi, vagy a párommal. Tudod, belenéztem, gondolkodtam, de először meg kell beszélnem a feleségemmel. Tehát a férjeddel, te nő... Vagy feleséged van? Bocsi! Teljesen rendben van, csak összezavarodtam egy pillanatra. Tehát feleséged van! Szükségem lesz egy... Ez a helyzet jobban összezavar, de történt már velem ilyen.
Állandóan fura helyzetekbe kerülök. De kell egy férjes példa is, mert az könnyebb kezelni, mert könnyebb a feleségeket felcukkolni a férjükkel szemben. Igaz? Tehát kell a feleséged véleménye. Igen. Jól van. Lehet egy kérdésem? Egy percet beszélgettünk a céljaidról, álmaidról, vágyaidról. Azt mondtad, hogy 6 számjegyű jövedelemre vágysz. Azt is mondtad, több időre vágysz a családoddal. Igaz? Igen. És hajlandó vagy tenni érte. Hajlandó vagy megtenni mindent érte. Hajlandó vagy megtenni mindent. És hogy esténként pár órát tudsz arra szánni, hogy elérd ezeket. Igaz? A feleséged tudja, mit csinálsz? Nem. Nem. Támogatni fog, ha van jövőkép erre? Dolgozol érte, hogy megtörténjen? Támogatni fog, ha döntést hozol? Szokott támogatni, de vannak problémák. Kicsit problémás néha. Ez érthető. Sok társal van ilyen. De a helyzet az, hogy ha hozol egy döntést, hogy ráhajtasz valamire, akkor támogat, ugye? Igen. Szerinted is szeretné, ha havi 10 000 keresnél? Persze, hogy szeretnél. Akkor az a véleményem, hogyha odamész hozzá, kéred az engedélyét, és nem vagy biztos benne, akkor biztosan nem fogja támogatni, ahogy a dolog hangzik. Lehet. A helyzet az, hogy döntened kell. Vagy igen, vagy nem. Ez nem az ő döntése, hanem a tiéd, igaz? Akarsz hát dönteni? Kell az a havi 10 000? Igen. Meg akarod mutatni neki, hogy sikeres tudsz lenni? Igen. Szeretnéd ellátni a családodat? Oké. Üdv a csapatban. Küldtem egy linket. Kattints rá. Megvan? Írd be a nevedet, Liana, úgy, ahogy a csekkjeiden látni szeretnéd, és üdv a csapatban. Tapsoljátok meg! Amikor azt gondoljuk, hogy az emberek a párjukkal akarnak beszélni, valójában megerősítésre vágynak, hogy jó döntést hoznak. Mert a helyzet az, ha a párjuk negatív lesz, akkor is csinálni fogják. Igaz? Csak a párjuknak is el szeretnék adni a dolgot. Mert vannak itt férjek, feleségek. Ha a férjed azt mondja, tudod, kipróbálnék valamit. Persze, hogy ellenkezel. Még hogy elköltöd a család pénzét, hogy kipróbálj valamit. Miért nem megyünk inkább nyaralni, hogy változatosságképpen igazi vízbe mártjuk a lábujjainkat? Értitek? Na, jöjjön akkor a férfi-nő helyzet. Csináljuk hát. Az előbbi nem volt rossz, csak meglepődtem, mert nem voltam rá felkészülve, értitek? Ez egyébként könnyebb, mert a nőket annyira uralják pénzügyileg, ugye? Hányan közletek szeretik, ha pénzügyileg uralják őket? Te szereted? Na, van egy. A többi nem. Nem, nekem nem jön be. Hölgyek, tetszett, amikor anyaként otthon voltál, a párod kereste az összes pénzt, és neked nem volt elkölteni valód? Ő írja meg a csekkedet, és meghatározza, mennyit költhetsz. Hölgyek, valaki átélte ezt? Még ha nem is voltál ebben a szituációban, de valaki említi, az is felbosszant. Most nem vagy dühös? Minden nő az! Na ezt figyeljétek, mehet. Nagyon örülök ennek az üzletnek, és ezért kerestelek meg, de a férjemmel meg kell beszélnem. Hogy is hívnak? Kim. Kim! A telefonon is mindig elfelejtem a neveket. Kim, örülök, hogy beszélünk. Lehet egy kérdésem? Az előbb arról beszéltünk, hogy 6 számjegyű jövedelemre vágysz. Komolyan gondoltad? Hát igen, de csak semmi de. Szóval komolyan? Igen. Szóval komolyan. És amikor arról a bevételről volt szó, és a vágyadról, hogy ennyit keres, azt mondtad, hogy hajlandó vagy esténként 3-4 órát erre szánni. Ott van a ház, a munkahelyed, ott a család, de ezek mellett van erre időd. Igaz? Igen. Oké. Azt is mondtad az előbb, hogy $1500 befektetnél az üzleted indításába azért, hogy elérd ezt a bevételt. Igaz? Tehát megteszel mindent. Lehet egy kérdésem? Szokott a férjed általában abban támogatni, hogy dolgozz, a jövőtökbe fektess, amikor te szeretnéd, vagy a pénz az ő irányítása alatt áll?
Ő nagyon támogató. Támogat, ha csinálod, igaz? Tehát egy ilyen dologban ott az összhang. Ha hozol hát egy döntést, akkor bízni fog benned? Biztos szoktál lenni a döntéseidben? Most, hogy beszéltünk, egy kicsit jobb a helyzet. Érdekes. Abból, amit mondasz, úgy tűnik, és hadd kérdezzem meg, hogy konkretizáljak, egyébként itt kihagytam egy lehetőséget, erről mindjárt beszélek, hadd kérdezzem meg. Úgy tűnik, hogy az igazi probléma az, hogy attól tartasz, ez nem fog működni. Igen, nagyon tartok tőle. Most már világos. És megértem. Mert amikor én indultam, én is féltem. Kérdezhetek valamit? Hajlandó vagy hallgatni? Igen. Hajlandó vagy dolgozni? Igen. Hajlandó vagy feljönni konferenciákra? Igen. Hajlandó vagy esténként azt az időt erre szánni? Igen. Itt a következő kérdés, mert ez a legfontosabb. Abszolút halál komolyan gondolod, hogy energiát és a szükséges időt arra szánod, hogy elérd ezt a bevételt? Vagy csak úgy teszel, komolyan gondolod, de valójában, amikor mondom, hogy csinálj meg valamit, akkor a saját fejed után fogsz menni. Hajlandó vagyok megtenni mindent. Én is erre gondoltam. Üdv a csapatban. Küldtem egy linket. Rá tudsz kattintani? Igen. Egy megrendelő lapot látsz, töltsd ki. Egy termékcsomaggal célszerű indulnod, azért, hogy a helyes úton, a helyes módszerrel építsd az üzletedet. Fair? Tapsoljátok meg! Jól van. Paul, legyen most a példa. Szeretlek coachingolni egy kicsit, mert te beszélsz emberekkel. Aztán jöhet az élő prezentáció. Ezt be kell fejeznünk, kicsit hosszabb lett. Értékesek ezek a dolgok? Segítenek? Ezzel elérheted, ha hajlandó vagy beszélni emberekkel, van ennek egy formulája, mindjárt érintem, de ha minden médiumon kommunikálsz az emberekkel, amikor újabb vagy, a közösségi médián hajlandó vagy jelöltekért kommunikálni, hajlandó vagy az emberekkel kapcsolatba kerülni, beszélni velük, akkor a listát 15-20%-át szinte szó szerint mindenbe bele tudod vinni. Mert nem a cégedhez, hanem hozzád csatlakoznak. A víziódhoz és a hithez, hogyha belépnek hozzád, megkapják, amire vágynak. Ehhez csatlakoznak. Egy ember egy otthoni üzletben nem a termékek, nem a cégtulajdonosok miatt csatlakozik, ha bár néha igen, hanem azért, mert az a személy, vagy a csapat, ami belevitte őt, egy olyan hitet teremtett benne, hogyha hozzá csatlakozik, akkor el fogja érni azt a kimenetelt, amit akkor állított, amikor úgy döntött, belép abba az üzletbe. Világos? Az említett jövedelem példák rendkívüliek. Az elhangzott jövedelem nyilatkozatoknak nem céljuk, hogy bevételi garanciához szolgáljanak. Céljuk inkább, hogy neked egy elképzelést adjanak arról, mi is lehetséges. Ebben az üzletben a sikerhez vezetői képességek, kemény munka és elkötelezettség szükséges. Ha kíváncsi vagy az általkeresetekre és mivel szeretnénk abban segíteni, hogy intelligens döntés hoz, ezért túlmutatva a bevételekről szóló jogi nyilatkozatunkon, kérjük látogass el a következő oldalra www.empowernetwork.com/income.php